Tompa Mihály a madár fiaihoz. Száraz ágon hallgató ajakkal meddig ültök? Csügget madarak. Nincs talán még elfeledve a dal, melyre egykor tanítottalak. Vagy ha elmúlt, s többé vissza nem jő a vígének s régi kedvetek, legyen a dal fájdalmas, merengő. Fiaim, csak énekeljetek. Nagy vihar volt. Feldult berkeinken enyhe, árnyas rejtek nem fogad. S ti hallgattok? Elkészültök innen. Itt hagynátok búsanyátokat? Más berekben másképp szól az ének ott, nem értik a ti nyelvetek. Puszta bár, az otthonos vidéknek, fiaim, csak énekeljetek. Hozzatok dalt emlékül a hajdan, a lomb s virággal gazdag tájról, zengjétek meg a jövőt, ha majdan egy kopár föld újra felvirul. Dalotokra könnyebben derül fény, hamarabb kihajt a holt berek. A jelennek búját édesítvén, fiaim, csak énekeljetek! A bokorban itt az ősi fészek, mely növelte könnyű szárnyatok, megpihenni most is abba tértek, bár fellegek közt járjatok. S most, hogy a szél össze-vissza tépte, úgy tennétek, mint az emberek? Itt hagynátok? Idegent cserélve. Fiaim, csak énekelj.